私は魔女教滞在司教怠惰担当ベテルギウス・ロマネ・コンティです。 Na hello, szép délután kívánok mindenkinek, szevasztok srácok, szevasztok, mi a helyzet? Na, verzió stream lesz. Megnézzük szépen, mit akar majd nekünk itt a 3.3. Hello Chris, hello Rito, hello mindenkinek. Na, hú gyerekek. Hát remélem tényleg réden jön, már nagyon várom. Láthatjátok közben ezt az új kis karácsonyi dizájnomat így Mikuval. A kis kawaii lett. Szétadom, hello Mackó neked is. Még mielőtt elkezdjük a dolgokat, kijött az egyik általam nagyon várt animének az új trailere, a Masamune no Revenge R. Úgyhogy azt most közösen meg fogjuk itt nézni. Úgyhogy ezt figyeljétek, milyen kis cuki történetet raktam ide. Ha jól rémlik, akkor ez volt az a gomb, ugye? Tessék közben az ingyenes arád. Remélem tetszik az új Primogen. Most a Primogenre válthatjátok ki itt a cuccokat. Bizony, TV, nézzük, hogy működik-e. Bizony, hogy működik. Az a rajzolás. Bizony. Azok a lila szemek. Nagyon adom. Hol néz ki? Nagyon jól néz ki, srácok, az új évad amúgy. Szétadom, bizony, rajzolása nincs panasz. A Silverlink csinálja, pont mint az első évadot, viszont teljesen új rajzolást csinálnak, mint a... hol volt? Szemdesignok például. Láthatjátok, ugye az első évadban akinek például kék szeme volt, és teljesen más dizájnal volt, most áttették ugye lilára, az ilyen hasonló, mint a Gotubon no Hanayome-be volt, ugye Futárónak megváltoztatták a szemét kékről sárgára, amúgy elképesztően jól néz ki. A haja is, hát olyan sötét kék volt, most ilyen, ez is ilyen sötét kék, de inkább már feketére hajaz. Úgyhogy ezt is megváltoztatták. Hát mondjuk nekem a hajszíne jobban tetszett az első évadban. Mindegy, ez van. A srác nagyon jól néz ki. Sokkal jobban néz ki, mint az első évadban. Nagyon jól megdizájnolták neki is a szemét, a haja is, elképesztően jól néz ki. És itt volt Fuka-chan is, valahol. Vagy volt Fuka-chan. Akinek Kokomi ugye a szinkronja. Őt imádtam az első évadban, nagyon aranyos kis karakter. Ő pedig ugye a segédje Akinak. Ez is nagyon jól néz ki így. Az új rajzolása gyönyörű. Hol volt a Fuka-chan, várjatok. Tekerünk, és akkor hát úgy megtaláljuk. Itt van. Nézzétek, milyen jól néz ki. És Kokomi hangjával, ez a karakter annyira aranyos. Szétadom. Úgyhogy ja, jó lesz ez a történet. Én nagyon várom ezt az évadot. Azt hiszem, pont a téli szezonban jön. Szóval lesz mit nézni, azt hiszem. Na de, felnézek én itt a Twitchre, hogy áll itt a Genshin. Elméletileg most már lassan kezdődnie kéne. De úgy látom még nem. Ha véletlen ti hamarabb találjátok meg a streamet, akkor nyugodtan küldjétek be. Látom Flow is tolja, megkérdezem, nem jön már föl hozzám. Verzió. Így. De úgy látom, még nem kezdődött el a buli. Igen, azon lesz. Legalábbis úgy tudom. Frissítem 1000-rel, úgyhogy
Addig is. Hol van? Nyomok egy kis... Hát azért legyen már zene. Persze most nem fog énekelni, mint a Baki videóban, de... Krisz, dobjál már nekem a chatre egy linket ez a hivatalos Genshin oldalra, légy szíves. Mármint a Twitchre. Úgy tök aranyos, hogy a kamera úgy érzékel, mint a beszélnék. Ja, ezért a hümmögést is annak érzékeli, lol, mi a franc. Látom, Rito még nincs itt. Szerintem még nem hallottam. Nem valószínű. Úgy látom, még nem indult most se. Aztán lehet, amúgy késni fognak. Volt már ilyenre példa a Miholyótól, ugye? Nincs itt nekem valahol a többi között a Genshin. Ez Honkai. Ez nem Genshin. Aha, ott van. Aha, most indul a történet, oké. Várjatok. Zene le. Elméletben, ha én ezt a gombot most itt megnyomom nektek. Igen, működik. Nem ezt, másikat. Ezt. Jó, akkor látszani fog most a kijelző. Meg a hang is. Működik? A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. So please, be sure to exercise caution. Na, itt-ó. How was that? Were you scared? Mi a Halloween izé lesz, vagy mi a fele? Who goes there? So, is there really a ghost around here? Why, this time I have a feeling that it's staring right at us. Are you? Komolyan? Halloween event lesz, gyerekek? Jaj, ne! Jester, I've completed the task you Már gave megint me. itt vagy? Jaj, miért? From this day forth, Dottore! Balladeer and Kabukimono will cease to exist. Szarabus. Did you really think you would be able to see through my plan? Dottore. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. Squall and fury. Trailer van. You dare to gaze upon me? Ez a burst animáció tetszik. Dare to mess with me? Barzán. Hello. Ilyen nagyon kevés beszéddel, de vagyok Jól jól. van. Nyugodtan. De jól néz ki ez a karakter, Look, gyerek. this gift. Mindjárt kezdjük a bejelentő cím. Már elindult. Igen? Aha, Jó, azt egyelőre. nézzük már. Utility does not make you indestructible. Ó, igen, még egy kibaszott reklámot azért belerak. Oké, srácok, hát itt az első kód, Krisz írt be a chatre. Érdekes. Az első dolog, hogy végre visszatér az aréna, amit imádtunk annól, amikor megjött a Yoimi karaktere, ugye? Szórakozhattunk abba a jó kis dungeonbe. Azt nagyon imádtam, úgyhogy én nagyon örülök neki. Dottore megint visszatér, ez az. Örülök neki. Úgy látom, Szaramus valami konfliktusba fog vele kerülni. Meglátjuk. Eventügyileg szerintem valami Halloween event fog jönni. Itt ijeszgetni kell majd a másikat, vagy nem tudom, de... Jó hangzik, meglátjuk. Halloween után teszünk Halloween eventet. Igen, amúgy. Hát Miholy picit kikés, tehát nem baj. 200 IQ. Majd izékor fogják, tudod, karácsonyt is rakni, húsvétkor, meg ilyenek. Benne van. Hát na. Mert a karácsony pont ebben esik bele. 3.3. Állítólag amúgy 3.4-ben Huta órán lesz. Igen? Állítólag.
Impact version 3.3 nézzük, hogy miről special program. beszélgetnek itt a I'm your host, megaságok. Sarah Miller Cruz, the voice Ja, of amúgy Takamine Faruzan in nagyon Genshin jól néz ki így Impact. And in-game. today Jobban I'm néz ki, mint joined izébe. by Fanartként. Nagyon várom a karaktert. Ma marad rá Primogenem egyáltalán. And I'm Patrick Pedraza. Még egy 10-est voice felhasználok of majd, the maximum Wanderer. 2-t. But up until Látjuk. now, travelers Várj, have azt, only amikor known fog me jönni. as Raiden után, Scarmush, vagy and Raiden? Raiden everyone's előtt been fog valuing jönni. me and Én tegnap trusting me. többen nyitottam, Yeah, that's true, 270-et but vagy to be mennyit. fair, it's a Jézusom. really cool fight. It's a really cool fight. Yeah, I know. Anyway, Tudom, I'm nem super ez is óta excited nem to have a chance jutottam. to share some upcoming content with everyone. What did you all Köszi, think about Pesdra, that köszi, köszi. trailer? Okay, so I definitely saw Irminsul in there. Nem I'm tudom, really olyan excited gyerekes to az find out itt more tónak a about it. hangja így angolul. Yeah, that Az a trailer had férfi csávóhoz egy everything. ilyen It had hangot everything. It rakni. had, action. It had drama. Inkább a It was japán lighthearted in szinkronja. places, but it was dramatic. Yeah. Kár, hogy Dude, I'm japánul just nem super fut stoked ez az for everyone to átkozott see verzió stream. Scarmush's, like, backstory. I'm super excited about it for reals. Heck yeah. Well, Amúgy ritka eset, speaking hogy of Lumin van ott a that, izébe. Most following velük the is nem story's időr. development, Scarmush is still Lehet in valami Nahida's titkos custody. utalás? So I Esetleg? bet the question everyone's wanting to know is Igen, de how he'll titkos become the utalás. Wanderer. Nagyobb Yeah, a for sure. rajongási There's tökörrel, mert quite a story waifu. behind that. Ennyi. If you're interested, then be sure Meg to stay to Charles the D. Archon Quest Ennyi. interlude chapter in version Fú, de of Genesis. Arkon There's vesz. Most so nézem, much hogy to learn in this quest. azt nézem, hogy mi lóg ki a melkasából neki. Nézem én is. Oh, come on, man. You tudom, can't just mi leave az. everyone hanging Ő is like that. próbálkozik a búbaszföldre? Nem, Az anyukája mintájára az a- benne van. az a vacak, How amit can I say kiszedtek belőle. no to a cute Chibi-Ito? You can't. Here's a little preview from the quest. Viszont Arkon vesz lesz, úgyhogy ez az. We ran into two people at the academia Mi today összekötött az a talking nagy about an robokkal? Ja. Az a kérdés, hogy ez a hely hol van? Nem tudom. A A Genshin világában. Igen. A Pong. Lehet, hogy ez valami Szaramusnak a elméjébe vagyunk talán. Vagy lehet az a Monopája. szíve. They guessed right about one thing. Lehet. Tatara Suna was sabotaged. Oh, Pretty rad. Lehet, hogy az Why a are they talking about szívekajakra. Tatara Suna? I guess we'll have to see. A felt az én Karim is tud vágni, nem tud a Ez izé. ilyen fogja ütni. Scaramouche all together so peacefully like that. Yeah, but in this Not interlude bad. chapter, Nahida will task the Traveler and Paimon with keeping an eye on Scarmush while we Ki go derül? with him into Irminsul in search Szóval of some Nahida bízott meg information. minket, hogy figyeljünk Oh, rá. interesting. So Érdekes. obviously Nahida must have some reason for deciding to keep Scaramouche around. Oh yeah, totally. And Lehet, hogy I'm Nahida liking fogja Scaramouche's kezdeményezni ezt az egészet, hogy style. Szaramus ugye Ooh, áttérjen egy looking oldal? sharp. Maybe? Heck yeah, always. No. Na, erre most se tér. And at this point, he's Nem, az known csak by egy fejű. Én azt gondoltam, hogy lehet, hogy elmegy most, figyelj, valahogy Anemo Vision-t kap, tehát valahogy kapcsolatba kell állni a Ventivel. It looks like he's really changed a Valami lot. módon. Yeah, for sure. But Csak I'm úgy nem afraid kap that's all we can Vision-t. show for now. Neki Travelers alapul will have to experience Anemo the story Vision-je for lenne. themselves in game. I mean, it's Nem, hard to nem, explore nem, the nem volt storyline neki. without too many spoilers, right? True. Yeah, I guess you're right. Hát Electrovision-je we'll leave volt the rest eddig. for travelers to discover themselves. But the Wanderer is also going to be a new playable character in version 3.3. So let's talk about Funny. that. I'm sure many of our viewers are curious about his talents. Heck yeah, sure thing. Let's have a nem look at the tudom, Wanderer. hogy én- Igen, körülbelül, Krisz. There's no Amazing. need to exchange pleasantries. It's rather pathetic to force a conversation just to occupy silence. The wind rises. Wow. Látom, támadás közül leveszi a kalapot. Bow your head. Alright, Na csak Patrick, beletették you're ezt az up. animációt. Help introduce the Úgy volt, hogy Wanderer elvileg for us. kiveszik. Sure thing. The Wanderer is a catalyst user and has an animal Csináltott a vision, Rasengan. so he uses Ja. wind blades to perform range normal attacks. Kire hasonlít Wait a amúgy ez a second, támadás? Windblades? Not the same Meg helyezónak as is the hasonló van, Traveler's csak ugye ő a lábát Okay. használja. As everyone probably Kokomi, already knows, the Ehe. Wanderer can hover in Jézusom, air tud így and cast his repülni. elemental skill. Mi a Upon using his fene? elemental skill, he will first deal Na. AoE Na, damage csak ez before is kell leaping nekem. into the air and entering a hovering state. So while hovering,
The Wanderer's normal and charge attacks will be converted into Kugo, Fushudan, and Kugu Tofukai respectively. Kérdés, hogy The DPS damage lesz-e vagy they deal support? and their AoE will be Én increased. gondolom DPS-ha Their így damage harcol. will be considered normal and charge DPS. attack damage, Tök mindegy, új is respectively. DPS-et csináljuk, Also, ha Kugu megvenni. Amúgy Tofukai igaz. will not consume stamina, and he can remain hovering for a certain duration. Lehet healer is, akkor is DPS-et belül. Ez mondjuk jó, hogy így folyamatosan tud repülni harc He can't közben. stay hovering forever. While hovering, the Wanderer constantly consumes Kuguryoku points to maintain his hovering state. Hogy külön which is the staminája van blue meter you repülés see on the közben. screen. Even if he Azt doesn't nem move or attack, hovering will still consume. Ez mondjuk repülésnél nagyon jó, mert akkor külön tudjuk használni a kettőt, ha valami nagy távot kell repülni. Ez egy jó. Szóval ő a jackpack a játékban. Körülbelül igen. De nézd, de te nem tudod használni, mert nem tudsz. Hát nem fogom, igen, nekem nem kell. Nekem ott az oldalcsak nekem. Tegnap sem dobni, hogy teszed a legyezős waifu. Nagyszerű. Nagyon beteg, nem? Az. Ő is a levegőből harcol. Meg az ki tetszett. Az a nagy területi sebzés. Hát az undorító. Of course, running out of points will end his hovering state. Oh, okay. So travelers will need to plan their Because actions of- while hovering. Exactly. So számolni. with his talent, Jade Claim Flower, when Oh. casting his elemental skill, A vibrátor kapcsol ki a telefonon. Azt hiszem Shao óta ő az első DPS-en, nem? Ja, Shao volt az utolsó. Várj, nem, bocsánat, Kazuha, mert azt hittem, hogy Kazuha előtte jött, de nem. Inkább support, Kazuha nem? volt az utolsó. Nem DPS. Hát, Hájzú. Kazuha minden. Hájzú. Milyen bajzó? Helyzú. Hájzú. Ott írja Kriszte. Ja, Heizo. Ja, én 5 csillagosra gondoltam, nem 4-re. Hát akkor mondjad már hozzá. Helyzú csak van. I like that. It's helpful and still Amúgy looks jó. really cool. Nagyon jó, erős a karakter. So after unlocking another talent, Gales of Reverie, when the Wanderer is in a Mindenki hovering nagyon state, tetszik a if his cosplay, normal amúgy or tök jó. charge attack hits Ja. an enemy, there is a set chance to gain another Szerintem buff indokra. effect, allowing him to Azt sprint mondod? mid-air without consuming Nem tudom, megnézem a Kuguryoku többiben, mert már Additionally, this Utána buff Riden, effect will fire wind utána arrows Hutó. to attack the enemy. Azzal még Van várjál az elő. Ilyen előre sose szoktuk tudni. De a Riden 3x3 futam szerint. De én azért nézem most ebben Mi az a következő verzióra a Riren, az mindig az utolsó 2 hétben I lehet love tudni. all the detail they put into the Wanderer. Biztosra. Jó van, ciao, Chris. Ali. Jó. Nem azt, ki mikor jön? Én Ayakáról hallottam amúgy most. Ezután Igen, van igen. után. 3.4-ben So én fogadtam travelers should egyébként. note that if the Wanderer is in a hovering state, Amikor when he unleashes meghallottam his ezt a burst, izét, mondom, then the hovering state most will end már and he rámegyek will begin Raiderre, descending akkor is after hogy. the burst is completed. Hát, Okay, az 3.4-re csak this kiszedtem. stomping animation is a little aggressive. Yeah, but it's cool. I know, and it actually suits his character. Yeah, I can't Mondjuk, help ha it. elérem gyorsan még rögtön mire megjön a Raiden banner, let's not addigra a forget about primót, the ami kell, exploration talent. hogy gyorsan Ah, tudunk yes. gyűjteni még. This is an Biztos interesting segít. one. The mi Wanderer ez a can fegyó? decrease Az the mi? power required when ascending bows and catalysts. Hey now, you can never a complain about fegyver. saving more, huh? Hogy ő Alright. katalisztus lesz. That's true. Persze. All right, now that we've Hát seen the azért Wanderer, használtak let's move on a to the kezeit, next meg new ezeket. character. Are you ready? Én szépen. I'm ready. Már nem Yay! néz ki. Mondjuk. Az, hogy ő toltvány erre, csak ez harang. Ó, What did you say? itt Ó. van. Old now, so every other Ja, ezt phrase akarjuk, is in my várom. ears. Try calling me Madam Farozan. Úgy látom, ilyen energikus karakter lesz. Helyes. Ő 4 csillagos, ez ugye? Azok a Mi van, szemek szóval nehezebb szépek. kiszedni. Nézd meg azokat a szemeket, milyen jól Ó. néz ki. Akkor nekem már meg itt van. What is it that you would like to learn more about? Different forms of pressure-based puzzle mechanisms? 4 The csillagosokat base layer mindig design begyűjtöm. of elemental Hatsune monuments? Miku debütál a Genshinbe. Wait. Az első anime karakter, aki waifu-s tetszik. When you asked your question? Whoa! What? There's nothing wrong with being afraid of thunder, even at an older age. Látom, Jó, az a fél a kungló karakter, villámtól. így van, Besidoki. De ha izével jön együtt, akkor nekem az tökéletes lesz. She seems so Szinkron awesome. Horiei. Várj, eddig nem tudtuk a izét, hogy ki a Her szinkron. design is so cool and really detailed. I love it. Yui.
So Várjatok, even though she skacok. looks Horiel super Júj. young, she's actually an old person. Like, where's my Ismerős. Ugye ránézünk, hogy miket játszott. that old. Oh, right. Ö, Faruzan's age is probably still nothing Akiket compared to én Scaramouche. ismerek, But let's az... call him the Wanderer, Sarah. Please. Okay, you know who I meant. Akkor mindent találtam, akit Now that ismerek I think tőle. about it, yokai can also live a Hát ez really long számomra time új. too. That's right. Yeah, no. And speaking of Aha, age, hát- the traveler's age also. Elent játszott a Shadow House-ba, de ő nem... That's true. Ó, It looks like all of Olivia! our characters are Oradaka intriguing, Kakshi Dungeon. but it's Na, safe to say that Olivia Faruzan is Sensei, őt way ismerjük. older than most people into that. Faruzan Ő worked játszott in a Felixet is a Rizero Rizero-ban. Darshan, Na, and vannak has itt az been a ismert Hairband, which karakterek. roughly means Azért mondom, mentor hogy for csak over volna nem a ismerik. century. So I bet everyone Ne! wondering if she's Ő also játszott a some kind of Furuhashi-t. creature blessed with long life, Bokukachiwa you Benki know, oda de like Kinájba. Lee. Ó, No, kedvenc she's karakterem actually volt. just your Akkor nagyon regular, jó lesz. typical human being. Oh. Well, maybe not so typical. Igen. About 100 years ago, Hát úgy látom, Faruzan több was an olyan általam undisputed ismertben nem genius, nagyon. No traveling Game No all Life-ből around játsza Sumeru and Azrielt. solving many puzzles and mysteries. The notes Jó, she én left csomót behind ismerek már. eventually became the basis of mechanical Hát research for nagyjából later így ennyi. generations. Ja, Whoa, she Next sounds megyünk. pretty amazing. nem rossz. But later, she accidentally stumbled into some ruins while trying to solve a puzzle. There, she encountered some strange phenomenon which Neked stopped most- her from aging, and was de már trapped most there te for egyszer nearly nyitottál, ugye? 100 years. Aha, She 10-nél eventually járok. solved the puzzle and was able to Aha, finally hát a return to 20-as még Sumeru. beköszönhet. Can you Igen. imagine being trapped in a puzzle Bár for ismerve 100 a years? szerencsémet, Wait. úgyse So fog. that's how she's Nem, been, nem, ismer a Hairband szerencsét, de be for fog over a jönni. century. Yeah. And even De now, olyan she karakterre still nyitsz has the majd, pride ami of a nem scholar okoz. in her Várjál, heart ki and lesz is a a very másik talented izé person. mellett? It's just that after Itto, being separated Itto. from the world for so Hát- long, she's kind of fallen behind the times now. Most akkor döntenem kéne, hogy Itto vagy She Szaremus? was once a proud researcher in a niche field Hát én that akkor nem has jutok become bele. unpopular after 100 Én years. bele akarok, mert So, mindenképp is kell ez a she karakter. still completely De őt dedicated meg to tudod the szerezni field? bármikor egyébként. And she often tries using her Igen. old age as a means Ahogy of megvan trying to meg support volt her nekem ideas. Dori, hogy megvan However, nekem azóta I is think she'd Heizo, prefer to be complained ahogy about megvolt for nekem using her sokáig seniority Tóma. rather than garnering Igen. sympathy for her experience of being trapped in the ruins. Yeah, Igen. sounds like she's Nekem az összes Azért megkapjuk úgyis most az eventből. Okay. Majd so 10 év now múlva that talán we've egyszer covered her el, backstory, odaadja a why don't we játék take a look nekem. at Faruzan's abilities in Ki tudja, combat? lehet őt is megkapjuk egy eventre. Fight. Hát nem hiszem. 100 Arra már hallottuk years volna have pletykákat. passed, yet there hasn't been any change to those dumb rules at the academia. Dare to Ez mess még with egy me? íjász karakter. Ezért is Have akarom őt fun with his mindenképp. gift. Elvileg belőle is jó DPS lehet csinálni majd. I love all the geometric shapes when she's playing. Did you guys see that? Yes, there's so much geometry. Fegyverem And I úgyis took van rá, geometry. szóval. It looks so cool. Yeah. So, Faruzan is an animo character, and she wields a bow as her weapon. Her normal attacks are the usual bow attacks. Tegnap sikerült elérnem a Genshinba a BP level There's not 50-et. too much to say about Na, that. GG. But her skills are where things get interesting. Her elemental skill deploys a jól néz polyhedron ki az that elemental deals skill. damage to enemies. Meg After egyszer using her befolyott skill, teljesen a her játék, és next kaptam egy aimed achievement-et. shot will become a special attack that creates a vortex, pulling Nem nearby tudom, mi történt. objects and opponents in. Oh, nice. So she Valami can clump kaptam. enemies together. And there's also another thing about Spirál her special biztosítva charged befolyott az attack. egész. It Utána will annyit create a tettem észre, hogy vortex mindenki effect at its befog. point of impact. And if the attack hits an enemy or ally member, Így. it'll Lényegében apply a a mark skillja and majdnem create a olyan lesz, mint vortex after a Kazuhának, short ugye? delay. Okay. Lehet majd szippantani So itt a it looks dolgokat. like there will be a lot of potential Tetszik. uses for this attack. Travelers will have to experiment with it and see what they come up with. Yeah, I think it'd be amazing to try hitting teammates with the Okay, arrow in co-op nem- mode nem and have kell. them charge into the enemies to group them all together. I'll have to see Lehet who majd wants to try dobálni that with őket me. össze-vissza. After jó lesz. unlocking the talent Impetuous Flow, the time required for fully charging Faruzan's next shot will be reduced, A Clay-t is and be the kéne arrow will szerezni. reduce the target enemy's animo resistance. In her elemental burst, she deploys a dazzling polyhedron and releases a whirlwind pulse. Throughout its duration, the dazzling polyhedron will continuously move along a triangular path. Once it reaches each Érdekes corner of az. that triangular Jó. path, it will unleash one more whirlwind pulse. Gondolom összeszedő Yeah. elnek. One minute she's here, Mhm. the next she's probably gone for 100 Nagyon fixen mozog. Bada boom! No. Nyah, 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 nyah.
Even Sino's jokes are funnier than that. It was pretty Alright, funny. alright. Anyway, let's hear what effects these whirlwind pulses have. Nekem az lenne a legjobb, ha leínes, When hogy the nézzék whirlwind ennél pulse csak. hits opponents, it will Ah, no, decrease their pulling. animo resistance. It will also apply an animo damage buff effect to all nearby party members when it's unleashed. Travelers should és note that the buffolja effective range of this buff is karaktereket, quite nagyon jó. large, and it's not Tényleg just kazuha the lesz belőle. whirlwind pulse itself, so Akkor there's sehol no vagyunk, need to go megköszönöm. Az jó, mert lesz chasing legalább egy Polyhedron. második kazuhám, úgymond. After A másik unlocking her csapatba, ugye a talent, bizba. Lost Wisdom of the Seven Caverns, Esetleg szerezd meg. when a team Elután. member uses normal, charged, or plunging attacks, elemental skills, or elemental Olyan jó, bursts hogy to deal Anemo animo izé damage to gombákat enemies. lövöldöz The Anemo damage will karakterrel. increase based on Farazan's base attack. Úgy This az effect őket can szól. only be triggered Csak once izé. for a certain duration of time. Oh, so it seems she'll be a solid support. Yeah. Még arra, hogy összeszedd őket, And arra as a tökéletes. researcher of mechanics and puzzles, Farazan has taken it upon herself to explore many ruins, with her travels taking her all across Sumeru. Her Na, exploration végre found Faruzannal reflected, lehet majd and she jó gained more gyűjtögetni rewards itt when dispatched Sumeruba. on a Sumeru expedition for 20 hours. I'm sure no other mentor in Haravatat has 100 years of Ez a virágok experience miért már jól solving fog jönni. puzzles. Yeah, I gotta say that's pretty Én hard eddig to gameből beat. szoktam most már. So, the big question is, when can travelers expect to get these new characters? That is a good question. Let's talk about the upcoming event wishes. Na, jönnek In a the bannerek. early part of version 3.3, Aha, the ott van Wanderer Faruzan, and Aratat Szaramus is Ita will izé, be Itto. available via their own event wishes. Farazan will also be Erre making her vigyázni. debut Lehet, hogy in azt fogom these csinálni, event hogy a wishes. 20-as pittinél, hogy ne In the jöjjön be, later hogy part of egyesével version fogok 3.3, nyugodni. we'll be És ott seeing van, rerun Raiden event wishes és for Ayato. both the Raiden Shogun and Kamisato Ayato. Jövök érted, Ó, Shogun Last but Sama. not least, the new 5-star Ayato. catalyst, Tule Tule's Remembrance, fegyó. will be appearing in a new weapon event wish. And that's Ezt not all. nem tudtad, In hogy version Ayato jön? 3.3, Ah. two brand new artifact series Nem will mondtam become volna? available. So Na. travelers should be sure to Na. check out the Hát corresponding akkor domain. meglepi. Ooh, more artifacts! Újat? I hope Na, ott az travelers új will have szett, fun amiről experimenting and beszéltem trying new múltkor. combinations with these. Ott az arcú szett, undorító Mi? szett. Already Du- talked about a ton of new content, Ó. so why don't we take a quick break Butították. with Már nem another 50-et, redemption hanem már note. 40-et Sounds izé csak. good. Roll out the Oh, no. code. Woohoo! Melyik az Nos. új szó részete? Aha. Itt vannak az új Akkor, kódoskötök. akkor nem 100, hanem 140% a buff. Én beírom, mert Krisz már nincs itt. 6 EPS. Ritomat küld már be a szerverre őket. Aztán van már kódos szobánk a DC-n. Jó, majd beküldöm. Majd a képvel beküldöm, is megvannak a képek. Hú, ez a 300 primo, ez most nagyon jól fog jönni nekem. Tegnap megcsináltam a floor 9-10-et. Abból is legyen. Folytatjuk szépen a 11-12-t is. Így ma Azt át mi is már- lépjük a izét. 6000-et. Nekem van 80 nyitásom mellé 2000 primo. Jaj, ez zene. Welcome back to the version 3.3 special Na, az program. új. Mi az az Hey esernyő? Patrick, what do we have next? So next Az egy we'll fegy. be covering the Az egy upcoming fegy. events Az in egy the new kord. region. That's right. Igen, az egy Az egy esernyő. Mi a franc? Mi? Igen, erről láttam képeket. Én azt hittem, hogy Én erről nem láttam semmit. You must be here Luminak a to kezébe the láttam. test of courage. Én azt mondom, hogy ez egy esernyő. Surrounding the two of you. Hát de figyelj, Ez lesz a Halloween event valószínűleg. All it'll take is one mikor little leugrasz, és The akkor darkness will kinyitod és swallow you kész. up. Mi a... Some strange and unusual things may occur along the way. If you ever feel you can't handle it, De szív. you Jó, may mi a withdraw véletlen from valami the rossz event at tűzjátékot any lőtt az time. égbe, vagy mi? This is your last chance. De jól néz ki ennek a csajnak a I'll count it dizájnja, te. down. 3, 2, Megjelent egy démon. Welcome to the test of courage. Enter at Sátán your fia own itt van. risk. Végre valami kreatív dolog Inazumába. Ez That tetszik. was pretty interesting. Valami lesz it is a Inazumában. test of courage. Érdekel So I'm ottan. sure there's some Remélem az a scary stuff fegyver going nem on valami elementál miscsör is megint, vagy mit tudom én. Na jó. Hopefully clear this event. We'll be Ami jó facing a series of crit damage. Még mindig hiányzik egy jó crit damage-es egykezes kard. Yes, that's right. Hát arra aztán Word már. has Nincs. it, Miss walk Splitter around the micsoda? test of courage, you might find
Az 5 csillagos. Jaj, 4-re gondoltál. Hát igen, Igen, 4 jó, csillag 4 lenne. csillagos grid damage-es kard. A soposon kívül. Hát azzal is az a baj, ugye meg kell ölni enemiket. Júj, te... Hogy is hívják ezt a játékot amúgy? Jaj. Ez a klasszikus. Ja, ismerem, de nem jutott a neve, régen toltam pedig. Ja, én is nagyon sokat, még kis tévén, meg ilyeneken toltuk annól. Azaz. Úristen. We can control the character to move the bar. Wow, When the character we're ez using komoly. is either Ez jó pyro, lesz. hydro, cryo, or electro, the corresponding element will be applied to the bar. By switching characters, you can change the element of the bar. Okay, all the pieces are falling in place now. The bar Ezzel el has a leszünk, úgy certain érzem. element, and the blocks also have their Ezzel. own elements. So Régen még causing a kirejtettem, skill ball of ezen a one játék. element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? Yep, you nailed it. The bar will add the element corresponding to your character. Besides triggering reactions the way you just mentioned, if a skill ball is Azért already érdekes infused ez. by an element and it hits the bar, it will also Na, trigger a végre reaction, kreatívebb. Mondjuk a causing the mostani skill jelent is ball tetszik to nekem have ez a some additional kockás. effects. When preparing your team, you can equip Nem modifiers tudom, to nézted, de már receive various kockásat. buff effects, which Nem, will még help nem you néztem meg. successfully Mint az play the első, challenge. nem? Oh, nice. Ja, majd ma Also, fogom when there are kipróbálni less azt than a is. certain amount of bricks on the board, Ó. and the ball lands another hit, Egy the kicsit bar gusztalt, will ez egy unleash szájrókockának a fireworks. arcon. Yeah. Azt hallottam, hogy elvileg nagyon Utilize this gyenge az effect event. to break some bricks that would normally Nem be olyan difficult to cucc. hit directly. It's like a bonus attack. Oh, Yeah. sweet. So, travelers will need to select characters of the right elements, equip the appropriate modifiers, and use different elemental reactions to break Kell Kell bricks and taktikázni az score more elemekkel, points. teljesen And jó. then travelers Tetszik Nem, ez majd az event. Brit majd örül, mert megküzdhet újra a pályrokockájával. Igen. Also, travelers will have the option of Itt teaming up and attól playing függ, the hogy milyen event elemű az together a in co-op. kocka, Oh, looks like a lot of fun. vagy milyen elemű karin vagy. Yeah, in addition to this minigame, the Test of Courage storyline will also contain more Ez challenges. kóba nem lehet tudni. Travelers will even have a chance to meet with some good friends again, so be sure to check out this new event. Alright, let's move on to our next event. Okay, so next up, we have a race event called Across the Wilderness. Na, Your az- objective, collecting balloons. I Ú, don't know, seems like the Wanderer's Pókember abilities játék, might ez jó come in lesz. real handy here. Mondjuk. I know, right? ugráltunk a házakon in this össze-vissza. event, Hát biztos each örülni stage will fognak have ezért wilderness mostadban. balloons A Jane scattered all around. agyvérzés kap. Travelers will need to find as many Szóval azt mondjátok, hogy még wilderness gombát is balloons tudunk as közbeszélni, possible tök jó. within the time limit Kell most earning hasznosra. officially rewards. Az a vicces, hogy ugye először megcsináltuk a licenszet a Amberrel, ugye a repülőizét. Akkor az volt a szabály, hogy össze-vissza nem repülhetünk mostadban, meg ilyenek. Ahhoz képest ilyen eventeket ad a játék. Interesting. Yeah, so travelers can also use something called the Wilderness Compass to obtain Ez various egy buffs, távirány van. which include enhanced jumping capabilities, Jó, látni, mindenütt increased lesz egy movement ilyen. speed, Nem tudom most. or unlimited stamina, etc. Ooh, cool. However, you can only claim one buff during each challenge. You must consume blessed energy to use the compass and gain the selected buff. You may charge the compass up by finding wilderness balloons or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always wait for the compass to passively charge over time. Yo, this event looks pretty crazy. It's almost like watching parkour. Csupa jó Yeah, there are two karakterek. different kinds of wilderness balloons in these challenges. The first is harvest balloons, which will increase the overall progress of your search for wilderness balloons. Szóval Audrey The újra other csóró kind is lesz. sonar balloons, which will Valami cause karácsonyi several event is harvest jöhetne balloons to amúgy. appear around Remélem you az még for a lesz. set amount of time. Az a baj Audrey-ából kinézem, hogy So ki there will be célhatott 5 stages available Raident. for this Az. event, and travelers will need to Ja, consider hogy- the C3-as distance az and övé. terrain of each stage to Hát jó, de come up with gondolom the nem best way to free-to-play-el. complete it. Also, Ah. travelers may team up in co-op mode for challenges. Ooh, more Ha úgy chances to csinálnám, play már nekem is together. I C6 love konyom it. lenne, meg Yeah, ilyenek. same. Okay, let's move on to our next Meg event. célja csicsi. Everyone's Az. favorite game of hide and seek is back with the Winter event. Itt van! Visszajön a hide and It's going seek! to be Ez another az! co-op event, Ezt and kértem jó a everyone is volt. múltkor, super király! excited for Hát it. hívom Zsandarkot, Nothing azt like a nyomjuk good vele co-op. bujocskát. Many of you might already be familiar with this event by now. Na, ez but jó there lesz. have been a few Majd megint changes. felmászok a Let me fákra. introduce what travelers can expect to Yahoo! see this time around. Jó. Nézd DC-re. Nem tudok, mert képernyőt nézek streamen. Okay, wait a second. There actually might be some new travelers out there who've never seen this Semmi. event before. Ez jó So, lesz majd. De. why don't you start with some of the Megint, basics? megint megállok Right, egy good helyben, point. azt senki nem Okay, veszi let's észre. start at the beginning then. This is a game with a long Szóval history. lehet Annyira nem, mindent ha ezzel. végre benn maradna a játékban végleges funkciónak.
Barátokat tökön lehetne vele szórakozni. Hello Robi, neked is. Remélem az erdős részben maradtod a Hutao domain mellett. Most mindig eltöltük, fölmásztunk a fa tetejére, és amikor jött a fogó, átmentünk a másikra. Oda visszaugráltunk a fákon. Once that would happen, all you could do was spectate and watch the rest as the others continue playing. But this time around, once you're caught, you'll still be able to participate in the match even in observer mode. Ooh. Yeah, it's pretty cool. Once you're in observer mode, you can't be seen by other players and will receive the illusory beacon skill. This skill will allow you to place a random beacon to confuse the beacon tudjuk segíteni a társaink, ez jó, tetszik. Then the hunter will suffer an obscured vision effect. So even after you've been captured, you can be like a little ghost, trying to help your teammates by disrupting the hunter. Yeah. That's pretty fun. And at least you won't have to sit there and just watch the rest of the match anymore. Exactly, but what does the hunter get this time? I mean, we gotta keep it fair. Some new windward arts have been added for both the hunter and the rebels. The hunter will now be able to use the hunter's net. This net can be thrown and will remove any rebel disguises within its range, and will notify the hunter that a rebel was detected. If a beacon is caught in the net, it will be destroyed and the hunter will not suffer from obscured vision. Nice. So I guess if you love playing hunter, you'll probably love this. Oh yeah, you definitely should. The skill rebels used in previous versions of the game to place beacons can now only be used by players in observer mode. However, the rebels will be able to use an all-new concealing beacon skill. This skill will allow you to deploy a beacon for a set duration and remain invisible while you're around that beacon. All players, including your rebel teammates, will be unable to see you while you're invisible. If the concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter will have their vision obscured for a short time. Sounds pretty fun, huh? Yeah. Yeah, so even if you end up being captured by the hunter at the start of the game, you'll still be able to participate and assist your teammates. Szóval vissza tudunk jönni. Did I mention primo gems and other rewards? Elnyomod is azzal körbe láthatatlan vagy. Érdekes. Oh, that's awesome. Seriously, Elnyomod a kört a fa tetején és bemászol. Our next event is a combat-based event. Time for some combat! Na, jön egy harcos event. Forbidden place warded by itt a Misty Dungeon, ez az. Megyünk fortifications vissza Inazumába, jej. That's right, a new edition of Végre Misty majd Dungeon will szórakoztatunk megint arrive a in version ninja 3.3. menekülő zenékre. But this time around, there will De be a imádtam total of azt. 7 trials with different themes awaiting you in the Misty Dungeon. Each has a different Remélem outline, most is nehéz lesz, meg and travelers hosszú. will have to adjust their teams according to the disorder's effects and the distribution of enemies. There will also be trial characters De látom, for you most to select izébe from fog as well. játszódni. After Piramisokba. entering the domain, Oh no. travelers will need to go and complete 3 challenges to collect ancient runes. After collecting power from 3 ancient runes, we can power up the control array and proceed to the final challenge. Also, throughout the trial, additional benediction mechanisms and challenges will appear. Travelers may choose to interact with these to increase the leyline disorder's effects or revive and heal your team. You know, if it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different, so be sure to check the objective and aim for that while proceeding. In terms of rewards, travelers can look forward to winning primo gems and other various prizes. Yes. Ooh, I like prizes. And last but not least, version 3.3 will also have leyline overflow events. Travelers can look forward to saving their resin and earning more Mora and experience books. Nice, that's awesome. That'll be great for all the travelers out there still leveling up all their new characters. And even if you don't need those resources now, it's always good to stock up and have more on hand, am I right? Yeah. Megint So, bónuszért tudunk travelers megvenni looking to izét. upgrade their characters won't want to miss this. Yeah, I mean, this is all good stuff. In addition to the new version's Most csak limited time XP-t kapott belőle, jól version láttam? 3.3 will also be adding a new permanent game mode called Genius Invocation TCG. És itt van, itt a kártya. But Ez before we az. get into that, Egy let's vásárlásunk take most another kártyázni? quick break and Persze, hát az enjoy arra our jön. redemption Ez code. PvP. Yay! Slap that code on the screen. Úgy lejugi-hoztak, mint a húzat. Azt csak szeretnéd. Na, itt a következő kód, lehet írni.
Látom, visszajöttél, Krisz. Sima, easy win. Easy. Csak nehogy aztán lesöpörjünk téged az asztalról. Kíváncsi vagyok, hogy hányan lehet majd játszani. Hát az 1v1-ben. Mindig tárolázó tőlem a kártyás játékok. Nem Uno. Szora nem tanított meg téged kártyázni? Nagy hiba. Mondjuk adnék egy Unót benne. Az lenne az igazi. Amúgy igen, azt adnám. Bannerekben mi lesz? Raiden, Ayato, Itto és Saramus. Ez lesz a buli. Fejezd meg a semmi örülően néz a kártyára amúgy. Igen. Welcome back, everyone. Yugi. During our journey into that, we've stumbled across several Hál' NPCs Istennek, hogy ez talking legalább about a game végleges called játékmód Genius lesz szerencsére. Invocation TCG. So next, Csoda. we'll introduce this card game that's been taking Tibet by storm. In the version 3.1 special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a card game where we can challenge various characters and NPCs or battle against your friends. But there is actually a legend behind this game. It is said that a young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King had been captured inside. What a name! It turns out that the Csak Crocodile vigyázni kell King was húzaspittével, nehogy King bejöjjön Vesh's véletlen. viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme and was sealed away in the casket of tomes. Ouch, game over. After being unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks to becoming a legendary TCG player. Nice. Hang on, is it just me, or does that kind of sound like the plot to a light novel or something? You're right. It turns out that Yai Publishing House is about to release a hit light novel series based on Genius Invocation TCG. Okay, now this is starting to sound like a plug for Yai Publishing House. Maybe. But anyway, that's the legend on how Genius Invocation TCG came to be. Though it's probably just a story they came up with for marketing gain. So while you were telling us about the story, Én I nálam was over szaggatod here be? researching the rules to the Nálam game. is. Basically, Nálam Genius működik. Invocation TCG Nálam is egy a pillanatra game where you use megállt. a constructed deck of De cards csak ennyi, to aztán duel most tovább. against an opponent. The objective Nálad is volt egy ilyen is to akadás. defeat all of your opponent's Nálam minden volt, nálam meg a Discord is elment. Also, Lol. there are Wow. many features and mechanics in the game that resonate with Genshin Impact's gameplay. Nem beakadt a So it stream shouldn't egy be too hard for pillanatra, meg a players to get DC the hang of it. shopon. Right, I even saw some De elemental lényegesen reactions in helyreáll. the gameplay. Yup, a constructed deck must contain character cards. And as you might Krisz, expect, működik minden these rendesen a character streamen? cards have a normal Működik, attack, nézem elemental közben. skill, Jó, and csak a így a Megint hang megállt, világos. és összeomlott. So when a character card deals Stream elemental működik, akkor valami nálad it van. will cause them to be affected by that element. Then Az you can ember- use the character az card az as an emberkártya element nagyon and use tetszik. their abilities to trigger an elemental reaction. Wait, Ez did you az guys enyém, notice that nem there are kapod even meg. monster Aha, character csak cards? szeretnéd. Can we even make a deck of like just the Az monsters from the game? Noel-es kártya is You're jól néz really ki. getting into this, Max. Heck yeah, I am. Ez is csak az enyém. I like card Gondolom az games. ötcsillagosoknak itt is előnye lesz a 4-jel szembe. So in Genius Hát, Invocation nagy és TCG, fél, igen. all actions require you to spend elemental dice. Each round, both you and your opponent will roll 8 elemental Kíváncsi dice. vagyok, hogy tudjuk Each of beszerezni these ezeket a elemental kártyákat. dice can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 elements in the Olyan world. román mutattak valamit? You're right. So in addition to the 7 standard elements, there's also one called the Omni element. The elemental dice required for a character card to perform an action correspond to the character's element. So, for example, a Pyro character like D-Luke needs either Pyro or Omni elemental dice to perform an action. Clear now? Yep, crystal clear. Also, elemental dice can be used to switch characters or play a variety of other cards, such as equipment Na, cards, látom, van event Tubi cards, kártya and is. support cards. All these cards create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation TCG, Ooh, travelers Tomachko. can earn player experience, which will increase your player level. As your level increases, you'll be able to challenge more characters and NPCs.
By completing challenges, you may earn lucky coins, Ó, hát new is lehet cards, idén or other fejleszteni a rewards. macskának. Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or can even Most unlock majdnem dynamic megkérdeztem, hogy azokat a skins for certain kardokat ki cards. lehet-e venni. Júj, ganyu. Ki lehet-e venni, úgy használni, de nem. Sajnos That's right. nem. All character cards can unlock Hát a érdekes lenne, ha dynamic így skin. szereznénk meg After unlocking karaktereket, meg that, there'll fegyvert. even be a cool bonus animation whenever you cast that character's elemental burst. Okos animáció amúgy. And if you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. After reaching a high enough player level, you'll even unlock a matchmaking mode. So be sure to give it a try. Travelers Várj. should note that playing against your friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. Szóval tudunk úgy is So you játszani can egymás relax. ellen, It's és all úgy just is, for hogy fun. egymást segítsük. Az mondjuk érdekes. Okay, that's Akkor ez egy everything négy, we ez have egy for kettő, egy Genius kettő is Invocation lehet. TCG, and Igen. that brings us to the end of today's special Jó program. hangzik. So, what did Ez you úgy is think? az a szép, hogy egyedül meg vagy négy. Az. There's so much that this version has to offer. Igen, mert OP vagy, ezért nem Right lehet, now, nem lehet I'm neked just társad. super stoked to be part of this. Hát Ki így is is, hogy kell volna játszani ezt. még azzal is levelnek titeket, mint a porrot. Ha. Meglátjuk mi az, Okay, jó? the new characters look cool. I know, what about Scaramouche hovering? Like, that's insane. I know, that's awesome. That's super dope. That's awesome, and I cannot Könnyű. wait Szerintem izé, to play in some of these events. oda and teszem a games. macskát, az I'm az super megvet excited. titeket. úgyhogy- This Arra, was arra. so fun. Köszönöm I'm szépen, really Krisz. glad that we got to do the special program. Láttátok a övelbe a pálymonyának a fejét? Third time being on one of these, and I Nem. can't wait for Kellett Nézd volna? be D-címre, és nézd meg a fejét, beküldtem oda a Genshin-esbe a fotót róla. Na majd megnézem. Na, Jöttünk megint be valaki- veled? good. Yes, Doesn't it feel Oh, good? It good, feels így special. van. Do you feel special? I really do. Megint gonosz fejjel? Nem is figyeltem. Gomba feje van. I think Uh-huh. this is the end of Tényleg our az, special ja, igen. program. So, Arra I pálymod really lett enjoyed it, belőle. and we'll see Jó, you de all. mi is azok. Okay, bye. Nem mi is azok lettünk, szóval. Everybody! Bye, Na, everyone. úgy néz ki, ennyi volt akkor a verzió stream. Miért ordított a végén? Igen. kellett, Isten, résznél az 100 fontos volt. néző van, wow. Na már. Ez nagyon gyors volt. Igen. Hát azért. Na srácok, ennyi volt akkor a verzió stream, úgy néz ki. Hát érdekes dolgok lesznek, ez a kártyás tudsz, ez nekem nagyon tetszik, meg az eventek is elég jók lesznek, úgyhogy jó lesz. Pont jó lesz idővel ez. lesz vége. Ja, amúgy igen. Kiúszhatták volna még 8 percig, és akkor kereke 1 óra lett volna, nem baj. Ja. Nem, mert akkor... 46 perc megy a streamem. Ehe. Bizony lesz, Primo. Na, gyorsan be is lépek, szerintem Genshinbe, ezt átveszem itt a dolgokat. Azt mondja, hogy mindig. Nem ez? Ez. De visszaugrunk szépen. Gondolkozok, mit csináljak. Genshin-nel megvárom Auréniát. Szerintem úgy, ahogy Toffal is, nem tudom. Lehet Warhammer ezek egyet. Mindjárt jövök, srácok, egy pillantást, gyorsan azok Ó, sok. valót. Na, már pia, Ahogy már az nyugodtan. algoritmus. Csak ne te jár hozzá. Jó. Kell egy Steam, meg kell egy Warhammer. Na, ide azt most akarnak, hogy fölnézni Genshinre. Már még nem volt Na idő. már itt is vagyunk. Beküldtem a kódokat. Most komolyan, Krisz? Ah, várjál. Na, mi történt ma? Istenem, hol van? Kell állítani, várjál. Mit? Ez Ja. ide. Remélem működik kapásba. Nem. Nem ez? Ez. Miért? Miért vagy ennyire lusta, Krisz? Mit adészíni? Krisztián! Én esküszöm, beviszlek téged a barlangba, és szatelának foglak odaadni 2-szer! Wow. Szatelá!
remeg az agya. Elképesztően remeg az agya. Na, messze megkaptad a izéret, Krisz. Nem van ez a Én már hívom a mentőket. De csak egy 60%-a 20-al lentem, olyan hangos volt. Szerintem a fehér ruhásokat hívni kell az ukban. Igen, ennek ez a lényege. Na. De az nem elég. Genshin, beindultál már? Jogi, neked már napok óta látszik, hogy amúgy pont jókor váltottak ki, köszönöm. Köszönöm szépen a 10 bitet, köszönöm szépen. Én meg nem. Watashi wa majokyo o taizai shikyo. Taida tanto. Betelgeuse romane konti. Desu. Na, remélem kiszórakoztad magadat, Krisz. Na, ez most már ezt föl kéne venned és be kéne tenned automatikusra. Amúgy kajak. Nem is rossz ötlet. Meddig tart most a stream majd, kb? Hát nem tudom, most felmegyek Genshinezni. Hétfő 10 óráig. Igen, az egy hetes stream. Jó, akkor minden 5 percben innod kell majd. Ehe. De ne teját. Persze, igen. Csak teját ne csináljon többet. Ne teját, hashajtót minden 5 percben, ami? Ja. Miért akarsz ilyeneket? Én ártatlan vagyok, eskü. Remélem, Krisz, most ez a primo mennyiség, amit elbuktál, remélem ezért bukod a karaktered. Nem, én tudok jobbat. Kakaót nyers tojással. Micsoda? Én elmondom a világ legfinomabb dolgát. Készüljetek. Na, mondjad. Na mi az? Na. Melóa egyik munkatársammal hozott ilyen banános krémjoghurtot. Ehe? Banános krémjoghurt? Megkérdezted, hogy kére hozzá lila hagymát. Micsoda? Lila hagymát? Miért? Igen. What? Valahogy nem tetszett neki az ötlet. Na, én mindjárt jövök. Jó van. Okay. Még mindig nem fogok énekelni, Krisz, miatt még itt elkezdenéd mondani nekem. Mindjárt betölt a Genshin. Na, megkaptad az ösztöndíjat? Gratulál, Robi. Megnézzük ezt a kockáventet. Te azt már megcsináltad, szóval mondj? Na, Genshin, tölts már be, légy szíves. Upgrade-t visszavesszük a játéknak. Várom az új SSD-t, hogy végre felrakassam rá a Genshint, azt újra gyorsan töltsön be. Néha így OBS-sel együtt szeret belassulni. Tényleg, Krisz, még mindig úton vagy? Jaj, Krisz közben lelépett. Na szép. Mi a szép? A Krisz lelépett. Ez is Krisz hibája, mint minden. Inkább a te hibád. Na, maradjál. Mindenütt a hibád. Igen. Este milyen meccs lesz? Este kérem szépen egy nagyon élvezetes meccs lesz. Uska. Hogy micsoda? Várkol az ágyban? Ehe. Hát, az már más tészta. Közben itt átállítom, hogy Genshin legyen a... Anglia, Amerika. Ó. Most jön Katar-Szenegál, örökrangadó. Irán megverte 2-0-ra Wales, szóval... Igen? Jézus van! Lol, az konvoj. Még a Wales kapott az új... Köszönöm szépen, betöltött a játéknak, átmegyünk a... Picire? Hát a Wales a 86. percben úgy gondoltak, hogy ő kirohan a... nem tudom, hogy 20 méterre már a kaputól, de azt... Leszünk le egy picit a hangot még. Hát teljesen jó volt, figyelj. Hát kirohan, és így majdnem melkason izéli, rúgja az iráni játékos. Mi a fene?
szóval, és ott lett egy piros lap, és a 98. és a 101. percben született a 2 gól. LOL, 101. percben? Hogy? Úristen. Meg 9 perc hosszabbítás út. Én mindig nem vagyok kibékülve ezzel a hosszabbításos dologgal, de mindegy. Nem, itt most kellett, mert sokat varoztak. Ja. Főleg a esetné, pirosoknak. Utána meg még a gól is vitt. Így Wales kiesett. Hát 1 pontjuk van. Angliának, Iránnakon 3-3. Az utolsó meccs meg Anglia-Wales. És az, hogy Wales megveri Angliát, az... nem fizet jó. 17 órakor lesz egy Holland-Ecuador meccs. Utána jön 20 órakor az Anglia-USA. Jó, akkor majd megnézem azt a meccset, akkor nem csinálok este Alien-t. Hát nekem lesz majd a hónap lesz nekem a jó meccs. Berepüljünk. Argentina. Mexiko. Ja, most nincs nálam vigyázz. Hiába keresem. Gyorsan letolom a napikat, meg az eventet, aztán lépek én is. Veszi a hosszú stream. Hihetetlen. Nem lesz 24 órás stream. Az kéne még nekem 24 órás stream. Én már mit kerestem, hogy nem dolgoztam előtt. Héten nem jó. Én szoktam néha az elektrokocka mellett. Mondjuk, tegnap simán nézítem, kivégeztem. Hát annál gyengébb kocka nincsen, mint a Dendro. És borlás, nagyon rossz. Akkor jön egy ilyen új boss, legalább azt várná az ember érte, hogy erős vagy valami, de nem, hát mi olyan nem csinálunk. Nekem a leggyengébb boss az a Pyro kocka. Nem értem, ugye azért csinálják ezt így, mert ugye a kisebb játékosok. Tehát aki World Level 80 van, annak miért kell? Én várom a World Level 15-öt. Az. Igen. Hát már én is várom, hogy legyen. Már talán lesz valami kihívás is benne. Hát én is már várom a World Level szint lépést. Végre azért menjünk. Elértem a 60-at, szóval most már mehetünk 100-ig színűben. Én várom, hogy legyen egy olyan, hogy World Level Apocalypse, és mondjuk olyan 200-as mobok az a vannak. baj, hiába várunk ezekre szerintem. Munkában is azt hiszem 4-5 év kellett ahhoz, hogy 80-ról föl lehessen menni 88-ra, vagy eddig. A Genshinben az még 3 év. Figyelj, mi? Nilomod? Az komoly volt. Ezért kell magamnál íráztak. Miért neked íjasz? Kazuha, ugorjál már nézd. Mi az, hogy nincs 4 ijász parikról? Hogy jut messzed? Nyugi, nekem lenne. Aztán bányászni is menjél velük. Igen. Hát csak azzal meg... Egyenesen le a izébe. Kaszba. Tudom, elvitték a lila bocsit. Tényleg srácok, leszettem a Squadrons-t. De azzal lesz buli. Nagyon jó feelingje. Hát remélem Bazsi is leszette. Na. Miért vagy én izé? Na, még 11 napunk van az izé, és 12 napunk van. Gyűjteni primót. Lehet, hogy most előveszem a izéket, a tartalék randik küldiket. A 60 Shinobu is, meg Heizo is.
Legalább kicsit megismerjük Heizo. Ez gyors volt. Az utolsó itt. Ó, Inazumában vannak a napi küldéim. Mit kell velem? Hát ezeket a fiat. Nekem gyakran dobálja izét Inazumát amúgy napi küldére. Az akár, hogy még nincsenek hírek a izéről. Az Albedo Westről. Pedig lassan jött december. Hát ez mikor lesz, az februárban lesz, mert ír róla. Hát ezért a tavasszal kaptuk most is, nem? Igen? Nem, ősz. Nem tavasszal volt. Télen volt. Igen, de hát akkor, hát jó, de hát akkor úgy esett. Azt hiszem mindig télen kaptuk, ha jól rémlik. Jó lenne. Hát akkor majd januárban kapunk. Hát akkor januárban kapunk. Akkor lesz a következő update. Ha jó számol január, vagy február eleje? Foggal nincs már, nem tudom. Albedo. Gyere, rádrakjuk szépen a splittert. De erre a kardra mi mindig kíváncsi leszek. Térire? De erre az esernyőre. Ja, kardra? Igen. Milyen lesz? Remélem tényleg jó lenne most már egy crit damage-es 4 csillagból. De hogy kapsz egy crit damage-et 4 csillagosat? Kapsz HP-sed, azt jó napot ebből. Igen. 4 csillagos izét ki. Jézusom. Crit damage-es, micsoda elvárások vannak itt. Azt hiszem van nálam még ilyen tofu, jól rémlik, van hát. Na az M4 Sport kirakta jól az izéket, Wells 2-0-ra nyert, szóval erről ennyit. Valakit érdekelten amúgy. Jó van. Azt mondtad, Wells nyert 2-0-ra? Hát az M4 úgy rakta ki. Ja, hogy úgy rakta ki? Oké. Úgy csinálnék ilyen Mikulás sapkát Mikunak, csak az a baj, hogy egyszerűen nem akar működni a hair preset, ugye? Ha meg sikerül, akkor meg kopasszá teszi a karaktert. Ami nem jó. No, azért a Vapácsmánben mivel vált a kopasz. Az igen. Kis One Punch Man. Meg kell már nézned azt is. Majd egyszer megnézem. Most a Jojo-n gondolkodok, hogy elkezdem. Most már annyi Jojo utalást láttam az elmúlt animéinkben, de most már lehet megjött a kedvem a Jojohoz. Az a furcsa, hogy még én sem láttam a Jojo-t. Nem láttad a Jojo-t? Nem. Hát akkor megnézzük a Jojo-t. Legközelebb. Még nem töltött vissza a Playbo. Nem tudom, a Jojo-val mindig úgy múltam, hogy majd egyszer. Majd egyszer, igen. Nem tetszik a Ilyenkor szokták azt mondani, hogy 10 évvel később. Szevasz, bütyök! Hello, mi a helyzet? Na, találtam a kardról egy kis izét. Elementál Master is. De miért? Gyerekek, hát már van vagy 6 darab Elementál Master is kard. Miért? Mi folyó? Nem hiszem el. Négy csillagosban én egyet ismerek. Hát van van az Iron Sword, most van a új Sumerus kard, meg... Ja, az újat az nincs. Eventes is van, elvileg. Eventes nincs. Megnézem. Az nekem nem mindegyik 4 csillagosan van meg, szóval. Úgy nézzétek. Ja, van ugye ez. Az Attack, Energy. Van ugye ez, a Sumerus. Ha megint a Szent Macskához kellett jönni. Hihetetlen. Ja, akkor 2 van. Hát meg izéből van sok, atakosból. Hát az atakosból van jó, mint a jégen csillog. Ja, abban rengeteg van.
Még ezt az elementem azt is, hogy kint használni, most sem tudom. Megnézted az összeset, bütyök? Megéri amúgy? Na várjál, ez egy szájrokocka, tehát ganyóék az így rip. Gyere Hutó. Van a Albedo átmegy előre. Most komolyan takarítanom kell. Gyere Joimia. Inkább legyűjtök ki mindent. Jobban értek ez egyszerű Hutó. módszer, nem? Nem kell. Jó, fegyvered megvan. Közben szétkergetem minden az összes macskát. Hutó megvan, Albedo megvan. Megyük. Hol van a következő? Part egyet ki lehet hagyni, azt mondod? Nagyon pepeg a többihez képest? Ja, arra hallottam én is, hogy az első évad az elvileg kutyaszar a Jojo-ba. Hogy hagyjuk ki a part egyet. Annál jobban fog én tetszeni a folytatása. Amúgy igen. Ez benne van. Nem szabad kiadni semmit, mert akkor utána meg ez. Támaja! Gyere Hutó! De meg nem tudom érteni, mi a francon. Ja, itt még fagyok is rendesen. Ez jó. És gyorsan ide be. Úgy. Az a szép volt Albedo. Gyönyörű. Oké. Ja, egy ilyen több stage van. Ha. Hát mi megnézzük, figyelj, úgyis én például személy szerint nagyon szeretem tudni a minden részletét ugye egy animének, szóval... Nálam maradhat. Egyszer túl lehet azt is én. De még de... Úgy. Mondtam, hogy nem alszok. Aurélia, miért lett volna úgy, hogy alszok? Mondtam, hogy nem bírok aludni, miért aludni? Gyerünk Joimia. Mi azt, hogy nem alszom? Jó, és az alvás, ez két külön dolog. Aludtam másfél órát kb. Így a éjszakás műszak után. De éjszakás műszak után mertél aludni? Az igen, szép volt 100 000 mona. Gyönyörű. Este teljesen úgy leszek, az a cél, hogy este tudjak aludni. Ehe. Olyan vagy, mint az előző Gletbe a csávó, aki el akarta érni, hogy soha ne kelljen felkelni egy államból. Így többet nem kell aludnia. Na hát azt én is el akarom írni, azt az hogy lehet. Aludjél egy gránáttal a kezedbe, többé nem fogsz fölkelni. Ez biztos. Területe még el a kampuszítani a világot. Tetszett, hogy a 100 000-es charge-ot a Kito. Hoppá. Illetve kikattintottam a kijelzőről. Gratulálok. Visszajöttek egy? Vissza, oké. Na gyere kocka! Gyenge. Két csapásra nem ölöd meg, vissza így. Vagy mit csinálsz? Fia Spectre, nekem már csak Spectre-öket kell ölni. Van maradva az egyik. Jó, tartsad, úgy. Nem akartam most gyorsan egyből esebezni, mert utána vissza kell tölteni az út. Úgy, gyere, nagyon jó. Kérd a pályajöjjnél. Itt hogy kell lepusztítani a izéjét? De ugyanúgy golyóval. Az jó, csak most ilyen fal is van. Igen, van pajzsa. Bakker, ez nem jó. Dehogy nem. Jó időben kell megcsináljam. Aha, így. De el tudod pusztítani. Igen? Aha. Utao, staminát, please. Ó, banyek. Utána meg... Ha végezte izé, utána meg tudod csinálni normálon, hardon, meg experten, meg... Úgy még egyet, úgy. De már! Most! Úgy, na végre. Nesze, 200 000-be egyből belehalt. Anyja úristen.
Akkor mehetsz az experten. Egy 3 mit tudod. Hol tudom állítani, mert nekem nem adtak ki, hogy tudnám állítani. De tudod állítani. Várjál, hogy így. Alul vagy menni. Ó, azt a primót szereti a lelkem. Mikor lesz a kövi? Ma. 13 óra. Ne? Akkor jó. Nézzük ezt a hardot. Az eventen belül tudod, indítsd a rajzit. Ah. Micsoda? Ja, hogy van hard, félelmetes és extrém. Aha. Az jó. Az extrémen kapsz egy szellit, és annyi rajzi hőenergiát. Akkor legyen ez a félelmetes. Viszont akkor ide már... Ó, adják, megjött az új fülese, nice. Na, GG. Az 50 000 forintos új füles. A tika füle. Gyere be. Közben indult a világ legnagyobb rangadója. Ennyi vámat többet. 3 pyróval. Ennél nagyobb rangadót nem látunk ezen a főről szerintem. Természetesen Katari győzünk. Itt már egybe izével megyünk? Igen, egybe a kocka. Nem olyan nehéz. Jók oda rendezte a múltavóikkal. Hol hagytam el egyet? Bennett, ne akadj már be, létszik. Hát Albedo most nem sebzett jól. Oké. Figyelj, hogy jövő mi a? Várj, hogy írusom. Talán nem csináljuk. Benetto! Bóken eltávozott. Az igen jó, hogy mi a 62k gyönyörű. Képes voltál itt meghalni egy karakterre? Mert túl közel álltam az izéhez. Benette. Benett meg papír. Bakker. Találd már el, na. Istenem. Gyerek, küldje ide. Gyerünk. Haló? Nem igaz, hallod? Nem bír eltalálni egy izétre. Lehozta, lol. Hát, dagj ellen, de szembe róla. Most komolyan, az utolsó centi megfogta, hát ne szívass már. Gyere. Csoda, mi nem HP-zta magát biztos. Tavasz. Megyünk az extrémre. Jó van, a szegény Bennett az papír, hát. Kapta halt. Jó, hogy van rengeteg miskolálásom. Minek ott neked? Hihetetlen. Na, mindjárt jövök. Jó van. Ó, hogy már 300%-os HP-je lesz, az komoly. Ez jó lesz. De hogy mi az? Szerintem, hogy lecserélek. Várják, itt rakjam a helyedre. Catching, gyere. Többre megyek, mint Algadóval. Így. Megnézzük így. Na gyere.
Ja, hogy itt már nincs izé, csak Sally. Na, nagyon komoly volt a tűzvarázsa a partnikban, leszól össze a végét, Ehe. Ó, nem? Hát most jó, hogy benne álltam a körbe, hát Isten. Benetto. Hol egy Sally? Benetto, Ja. Már nem voltam itt a kövön nagyon. Látszik, hogy ágyból fekve jártak, Ehe. Ugye jó. Sebződj már! Ki nem realizált, biztos egy ember. Oh no. Hol vagy Sally? Nem! Oké, ez most jól jött. Thank you, Emil. Ja, hogy ilyenkor meg egyből fölmegy a izén. Ez teljesen. De miért jön vissza egyből a izéje, skillje? De nincs oda oda menni. Jó. Szóval muszáj volt. Hol a Sally? Bennett, sürgősen kell az ultid. Most komolyan, hogy találtál? Bajos. Tölts már vissza, könyörgöm! Genshin! Oké. Maradt egy Húteó meg egy Bennett, hát ez nagyon jó lesz. Gyerünk Húteó! Az komoly. Menj innen! Menj innen! Nem! Csúnya! Motoros fűrész, csúnya. Csúnya motoros fűrész. Nem! Közel volt. Mi nem tetszik a csúnya motoros fűrészeken neked? Ehe. Dobjál olyan genyót. De jó, most már 3 ilyen izé van. Válts már, könyörg! Na jó. Ezt újra kezdjük, ez nagyon rossz volt, kell kokomi. Kokomis. Kell valami healer, mert itt meghalunk. Az igen. Egy karakter maradt életben, az is 2000 HP-val. Éledjetek! Éledjetek, barátaim! Mit ahhoz kell menni kokomi. Az a baj, Shangri csak akkor sebez, hogyha fel van töltve a ultia. Miért kell neked ez? nem De a lényeg az, hogy csicsit vigyed, bárhol is mész. Az kéne még nekem csicsi. A C4-es csicsi pedig csak hasznos. Isten mentse a csicsitől.
Igen, pedig egyszer ki fogod építeni ezt a csicsit. Na persze. Ja, Ott ja, jó nem kell bírtál? mutatni buildet. Igen, nem bírtál a kockával? Ahogy bírtam volna, hát alig csökken a HP-ja 300%-on. Pedig azt tudom, hogy neked easy. Berakjuk jó e-mail helyére. Mit? Mondom, hogy csicsit vigye, csicsi az minden jó. 今回の作戦 Vigyen は a toszom csicsit. Tudom. Vissza. 遊びに行こうか Ide. そう Ez です egy ね kecsinget vissza. Egy csicsit. Nem viszek csinget, izét viszek helyette kokomit. Kokomis. Azaz. Kokom. Minek viszed kokomit? Csicsi a lényeg. Csicsivel legyőző bárkit. Motoros Jó, fűrész. akkor nem. Még egyszer motoros fűrész. No, mert most majd itt is a fűrész. Fagyás nem tetszik. Gondolod a Mindig olyan fagyás. messze van tőle a Sally, és mire odafutok, már feltölti magát. 火の用心やっやっは Gyere már, Sally. De miért töltöd föl magad ilyen gyorsan? Igen. Ennyi idegesít. Esze. A 150 000-es charge-ot a kutautól. 花火に Hát miért? Ez a nehezít is benne. Hát jó, de hát nem tudok odafutni, mert elfogy a staminám a hidegbe. Hát, ez ilyen. Hát kihívás is kell. Bennett, Ez jobb persze. Inkább örülnének. a verzió, mi a... Az mi? かもしれん Gyere, életve föl. 臨界のカゴ Új, van egy halacska a csapatban. 行きましょう Inkább itt jó egy csicsi. Csicsivel már megültöd úgy. De kell a francnak csicsi. Hol vagy, Sally? Gyere, kokomit, aztán támadhatod ezekkel. Sokat nem érsz vele. 行きましょう Mindjárt vakolnak fogunk. Gyere. Gyere már. Mi van, nem támad? Komolyan. Na, a motoros láncfűrész. Oké. Gyere. Hát már karaktert, ez szutyok. Kokomira vigyáznunk kell. Mindjárt megül. De miért nem váltasz karakter? Nem igaz. Lács, lács, lács. Úgy. És jobban ők a legtöbb sebzésen meghatározott saját csapatottól van. 火の用心 Gyerünk, Jövémia. Úgy. Bakker, ez a fal, ez annyira rossz. Híleljük már magunkat, ha már itt vagyunk. Inkább örülnének, mondom, de ez itt is. Gondolom biztos annyira örültél neki, hogy elsőre megcsináltad, mi? Ja, és no, megpártozom kilódok vele. Hát szépen nem kilógtam én vele, nem adott semmit szóval. Én olyan nem kilódok, ami nem ad semmit.
De ez a fagyás annyira rossz. Messze. Persze ilyenkor neki teljél utó. Menj innen! A Creed az egy külön DLC. HD. Mire odaérek hozzá, bakker, már vége. Gyerünk legalább, te hílelj engem, Kokumi. Nem. Van nehezítés, van a hílelésre, vagy mi? A Kokumi alig hílel. Lehet. Nem szokott ilyen mint rosszul hílelni. Mi az, hogy nem ad bízatok egy 10.000 HP-t? Ez nem igaz. Úgy idegesít ez az event. Gyere már ide. Hova mész? Nem akaros láncfűrész, nagyon jó. Cryokocka, többet nem akarok vele találkozni. Cryokocka az nem nagy szám. Hát nem nagy szám, csak az event aztán... Ezen az eventen biztos nem izéled le 2 utócsartot akkor. 3 van. Annyival se. De az, hogy te béna vagy, az már más kérdés. Na, maradj már. Csináld meg először te is. Érte jó. Én tudom magamról, hogy béna vagyok. Gyerünk, most úgy csináld! Csináld! Nem! Thunder! Hát mindig kész egy kis nehezítés, most megkaptam, most megadok el. Hát így ötlen. Gyerünk már! Nem igaz, hogy nem tölt. Gyere be lett. Úgy. Meg a 3 karakterünk van megint. Gyere, most a következőből megeszlek. De nem igaz. Na jó, meguntalak. Gyerünk. És nem ettem. Gyere már ide, te nyomorult szeli. Hüllej. Találom ezt az eventet, akit kitalálta, az elmehet a csába. Messze. Gyere csak ide. Nem. Nézz ide. Nem. Mi? Lófápéról hogyan nem kriteltél, Húcsaó? Messze az anyád úristenit. Megölted. Végre. Gyűjtsd, és mit kaptál érte? Add ezt a pontot, hogy mire jó? Mire jó egyáltalán? Event shop? Veszük a könyvet. A könyve pont elég az. Így csapadna engem se be, ez 40-szer meglét a saját portálásra. Na. Legszebb primómban. Mert? 2008. Ja. Ó, jó kis 2008. 2008 Felipe Massa. Akármennyire is utálom azt a Brazíliát, de akkor is ez a kedvenc évem. Persze, nekem is. Pedig nekem ott volt 2006-2005. 2006-tal vezetők szít, mert 2006 az jó év volt. Ja, 06 az jó volt, hát 7 is. Persze, már nem Alonzónak.
Nekem Alonso miatt. Alonso Schumacher harc, azt nagyon imádtam. Az nagyon fair küzdelem volt. Igaz, a két izéről nem mondanám el, két góréről, de két pilóta közt egymást jól elvoltak. Na, jó van, Genshin elég volt, most meg kell várom úgyis estig, míg visszatölt a rezin. Slot 12-re biztos neki, nem megyek neki, mert... De neki nem megyek. Nincs ilyen, nem játszunk ilyen. Akkor most elindítasz egy FIFA streamet és... Igen. Persze. Nem tudom melyik csapat. Igen. Nem tudom melyik csapattal, de végigviszed az izét. Megnyered az VB-t, úgyhogy... Igen. Sőt, tudok jobbat, megveszed a FIFA 23-at, hozzá a VB-t. Most akciós amúgy 14 000, de... Átment a fejemen tegnap, de úgy voltam vele, hogy nem. De nézd, Japánnal megnyerhetnéd a VB-t. Jó, az igaz, de és játékra 15 000-et én nem vagyok hajlandó többet fizetni. Az F1-22-nél megtanultuk, hogy nem csinálunk többet, nem. De jó, de ez a FIFA, ez most jó mindegy. Hát, jó, aztán majd mikor jön a következő, aztán akkor megint jön a következő, és megint... Nem, ugye, nem, csak... Várjál. 2 év múlva kell megvenned. 2 év múlva kéne megvenned, mikor a magyarokkal megnyered az EB-t. Igen, amúgy. Na mindegy. Nem kell mindig megvenni. Na jó van, lezárom a streamet, úgyhogy ennyi volt. Jó van, srácok. Köszönöm szépen, itt voltatok. Majd nem tudom, mikor lesz a kövistream. Valamikor jövünk. Na, addig is. Legyetek jók, jó VB szurkolást mindenkinek, aki nézi. Szevasztok. Ali. Get you out of my mind. You don't know how much I love you, but you don't